Mennyire volt téma a klubnál így a szezon során ez az őrült média cirkusz, amit itt csináltak a légiósok miatt? It didn't disturb me that much. Nem igazán zavarta ezt. At this point, pontig. Because, as I said, we were in a very specific situation. Hiszen nagyon különleges helyzetben voltunk. Egy csapatban csak nyugaton, a Hajrá ETO. Védelme szikla szilárd, kapus a csuda jó. Csatár sora, mint a villám, gyors és góllövő. Így lehet csak NB1-es bajnok, Hajrá ETO. Egy csapatban csak... Vége az őszi szezonnak, azért gondolom egy kis lazítás ráfér mindannyiunkra, a szurkolókra is, illetve a klubvezetésre is. Steven, te mit fogsz csinálni? Mit nézel meg a városba, vagy egyáltalán van-e kedvenc helyed? Well, I don't live in Győr, actually. I live in Szentendre, near Budapest. But of course, I discovered the city already a little bit. The city center of Győr, it's beautiful. The building style is beautiful. I think the marketplace is very nice. Now in winter, you have the projections on the building with the Christmas atmosphere. Let's say it like this. So it's really, really nice. There are quite few good restaurants, to be honest, in Győr. I also discovered already. So the level of the culinary level is also very nice. Also the nature around Győr, to be honest, is really, really nice. I was very surprised from it because I didn't really know Győr up front. I was here with Újpest, I think 13 years ago. We played here one game. But it's a very nice city, a city where I could live, to be honest. Yeah. Tehát, hogy először is nem Győrben él, hanem Szentendrén, de természetesen volt lehetősége felfedezni a várost, illetve a különböző nevezetességeket, emellett pedig az éttermeket is. Kiemelte, hogy nagyon jó éttermek találhatóak a belvárosba, emellett most itt a karácsonyi periódusban teljesen, ahogy ki van világítva a város, a belvárosnak a karácsonyi hangulata az teljesen magában ragadó, úgyhogy volt ideje felfedezni, és volt ideje belemerülni itt az éttermeknek a világába is. Emellett még kiemelt, hogy egy jó 10 éve járt itt legutóbb, amikor az Újpesten dolgozott, tehát volt fogalma, hogy milyen a város, de most volt a lehetősége ezt felfedezni. Igen, köszönjük. Szerintem akkor kezdjük is el a műsort. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ezúttal egy rendhagyó Hajrá ETO podcastet fogtok látni. Ezúttal nem csak a megszokott beszélgető társakkal fogunk beszélgetni, Kovikával és Petivel ezúttal, hanem vendégeink is vannak. A klubunk sportigazgatója Steven Vanharennel, illetve a klub sportigazgatójának asszisztense Nagy László a vendégünk, és ők fogják az őszi idényt értékelni, illetve velük fogunk beszélgetni a szurkolókat érdeklő kérdésekről. Köszönjük, Steven, hogy csatlakoztál hozzánk. Mondtad, hogy érzed magad így Győrben, elmondtad, hogy vannak kedvenc helyeid, akkor szerintem térjünk át a futballal kapcsolatos témákra is. Mit gondolsz a szurkolói podcastekről? Egyáltalán hallgatsz ilyen podcasteket? Yeah, of course. I follow a few podcasts, mainly in Belgium because of the language. But I follow the ETO podcast also, so I always like what I understand from it, because I don't understand everything, but let's say that I understand like 50%, like 50%. It's nice because you get another view from our football, from the fans, from other people, because we always discuss it with the same 5, 6, 7 people. So it's good to hear the opinion from other people from the outside, how they see our game, our players. So it's really nice to follow. I like it. Yeah. Tehát kiemelte, hogy természetesen követ podcasteket, ugye elsősorban nemzetiségéből fakadóan belga podcasteket, de volt tudomása a podcastről, és követte is. Nyilván vannak nyelvi limitációk, de 50%-ban azért értette, hogy miről szól, illetve követte az oldalnak az alakulását is. Emellett pedig kiemelte, hogy fontosak ezek a kezdeményezések, hiszen egy más nézőpontot adnak, úgymond
külső szemlélőként is adnak egy más betekintést a klubnak a mindennapjaiba, a klubnak a dolgaiba, úgyhogy mindenképpen egy hasznos jelenségnek apostrofálta a podcasteknek a megjelenését. Köszönjük, igyekszünk, hogy elégedettek legyenek velünk a szurkolók is, illetve a klubvezetés is tudja megfelelő visszajelzést kapni a szurkolóknak a véleményéről. Szeretném, hogyha egy kicsit beszélne Steven magáról, tehát légy szíves, beszélj egy kicsit a eddigi pályafutásodról. I think I'm more or less now 15 years in professional football. I started my career on professional level in a youth academy, elite academy in Belgium. Tehát 14 éve van benne a profi futballnak a vérkeringésében nagyjából. Belgiumba kezdett el dolgozni egy elit akadémiánál, az volt az első munkahelye. And I was there head coach of the under 17 and the under 21. It was Sint-Truiden. A Sint-Truidenben volt utánpótlás edző. Then after I came to Újpest 1 year. Egy évre Újpestre került. First as erőnléti edző, and then as assistant coach. Tehát elsőneként Újpesten erőnléti edzőként funkcionált, utána pedig másodedzőként. Then I was 2 years in Saudi Arabia, in Al-Ahli, where I was also assistant coach. Ezután 2 évig Szaúd-Arábiában tevékenykedett, az Al-Ahli csapatánál, asszisztens edzőként. Yeah. Then I came back to Hungary, to MTK. Utána hazatért ismét, vagy hát visszatért Magyarországra, az MTK csapatához. And in MTK I was also assistant coach for 1 season. Ahol egy szezon keresztül szintén asszisztens edzőként tevékenykedett. And then I started working with Besnik Házi, and then we were together. We were in Legia Warsaw and Olympiakos, with who we played in the Champions League group rounds. Utána elkezdett dolgozni Besnik Házival, és ezzel az edzővel együtt tevékenykedett a Legia Warsawnál, az Olympiakosnál is, ahol a Bajnokok Ligája csoportkörében is együtt részt vehettek. And then I was again 3 years in Saudi Arabia as assistant coach. 3 évig Szaúd-Arábiában tevékenykedett másodedzőként. And then I stepped into a new function, being recruitment director of United World. Ezután a United World nevű multiklub modellhez került, ahol a kiválasztásért felelős vezetőként tevékenykedett. Yeah. They own different clubs. They owned Sheffield United in the UK. Beerschot in Belgium and Châteauroux in France. Tehát a Sheffield United, a Beerschot és a Châteauroux francia csapat tartozott ez a cégcsoport alá. And after a few months there I became the sports director of the group. És néhány hónap után az egész groupnak, az egész csoportnak ő lett a sportigazgatója, tehát mind a 3 csapatnak. It was a very nice experience because with Sheffield United we promoted to the Premier League. Ez egy nagyon jó élmény volt, hiszen feljutottak a Premier League-be a Sheffield csapatával. No. And with Beerschot we just failed to promote, but a year after they promoted. A Beerschottal nem sikerült a feljutás, de egy évvel később ez is összejött Belgiumban is. And I was there for 2.5 years, I think. Yeah. 2,5 évet volt ott. Then I worked for Double Pass like 8 months, like a consultant. Ezek után a Double Pass-nál tevékenykedett, ez egy belga cég, és ott is tanácsadói funkciót töltött be 8 hónapon keresztül. And there I was giving football education in different parts of the world, like Turkey, Armenia, Norway, Sweden. So I was in a lot of countries to teach about football philosophy. Tehát különböző országokban tanított futballfilozófiát, futballfejlesztést, mint Törökországban, Örményországban, itt előadásokat tartott, illetve különböző prezentációkat tartott ezeknek az országoknak, szövetségeknek, hogy hogyan fejleszték a futballjukat. And then in the end of July I landed again in Hungary. És most nyár végén, július végén ismét Magyarországon kötött ki. Igen, erre még vissza fogunk térni. Én azt szeretném megkérdezni tőled a tanulmányaidról, hogy ugye láttam, hogy UEFA licenszes edzői végzettséged van, illetve a Johan Cruyff intézetben is végeztél tanulmányokat. Ez azért szerintem sok ember számára egy kicsit olyan sötét volt ez a Johan Cruyff Institute, hogy itt mit lehet tanulni, vagy mit ad ez egy futballedzőnek? Well, in the Johan Cruyff University, I got my master in football business. Because I was always a coach, of course you know a lot about football, the technical, the tactical side, but about the business side, so like marketing, infrastructure, finances, I had a limited knowledge.
Tehát, hogy ezek előtt mindig edzőként, másodedzőként tevékenykedett, ahol nyilván tisztában van az ember sok mindennel, de itt a Johan Cruyff tanulmányain keresztül betekintést nyert a különböző futballvezetési különböző dolgaiba, futballvezetés különböző dolgaiba, tehát hogyan működik egy futballklub, hogyan van felépítve, gazdaságilag ezt hogyan kell vezetni, és itt a Johan Cruyff Institute-nél itt lehetőséget kapott, betekintést kapott arra, hogy erről tanuljon. Yeah, and I really wanted to do this because I wanted to be a better sports director, and with this let's say diploma, with this knowledge what I gathered there, it's easier to place myself into the organization of the club and to be a member of the leadership team. Nagyon szerette volna ezt elvégezni, hiszen ezzel sokkal jobban nézett ki az önéletrajza, mint sportigazgató, sokkal jobb lehetőségei vannak egy ilyen tanfolyam, vagy ilyen iskola elvégzése után sportigazgatóként, úgyhogy ez nagyon fontos volt számára, hogy ezt elvégezze. És hasznos tudást is adott, úgy érzem. Yeah, absolutely. It was 3 years in total, but it was absolutely useful because 1, you build out the network, 2, you speak with a lot of interesting people, not only inside football, but also outside football. And 3, you can use it immediately in daily practice. So yes, it was very useful. Nagyon-nagyon hasznos volt, több funkciót tekintve is, vagy több perspektívát nézve is. Egyfelől nagyon jó dolgokat tanult, amiket tudott hasznosítani, másfelől kapcsolatokat tudott építeni, tudta bővíteni a kapcsolati hálóját, harmadrészről pedig olyan tudásról, amit a gyakorlatban is át tudott ültetni, és azonnal tudta ezeket kamatoztatni. Hallva az önéletrajzodat, hogy a futballnak rengeteg szegmensébe fordultál, meg rengeteg féle dolgot csináltál. Ez, hogy asszisztens edző, erőnléti edző és több utat jártál végig, ez mennyiben segít a sportigazgatói munkában? Yeah, absolutely. I think even because of my many experiences, I'm a much better sports director than would I have been without these experiences, because I can understand or I can speak on a high level with everybody from the technical staff. Tehát nagyon hasznos volt számára ez, hiszen így, hogy belekóstolt a futball különböző szegleteibe, így tud jobban kommunikálni a technikai személyzettel, van kötődése, van szakmai tapasztalata a különböző területeken, ez azért nagyban segíti sportigazgatóként a tevékenységét. Because when we speak about a technical staff, okay, you have what we see on the pitch, the game what we play on the weekends, but there is a lot going on in the week, what we have to fulfill or achieve to be able to win games. Tehát rengeteg olyan dolog van, ami hétközben dől el, rengeteg olyan dolog van, ami hétközben meg kell tárgyalni, meg kell beszélni, és ezek nagyon hasznos dolog az, hogy gyakorlatilag is dolgozott ezeken a különböző területeken, megtapasztalta azt, ami a hétvégén történni fog. And then we speak about tactical periodization. Akár beszélve itt a taktikai periodizációról. You have physical periodization. Akár a fizikai periodizációról. You have the methodology. A futball metodikáról. You have the people management part. Hogyan bánja különböző emberekkel. And then not only the players, but also the staff. Because you also need to manage your technical staff. És itt nem csak a játékosokra gondol, hanem a technikai stábra is, hiszen ott is úgymond menedzselni kell az embereket, ott is kommunikálni kell velük, nem csak a játékosokkal. And all my previous experiences are in connection with all these elements, so it's much easier for me to be involved and be involved in the discussion. És is sokkal egyszerűbb neki azonosulni, sokkal egyszerűbb kommunikálnia neki, hiszen korábban neki volt része ezekben a különböző feladatkörökben. Én arra kötnék rá ezzel kapcsolatban, hogy mondtad, hogy multiklub modellben is dolgoztál, hogy ez mennyiben volt része annak, hogy Győrbe kerültél, mert erre haladnánk akkor tovább, hogy kerültél az ETO-hoz. Well, when I was sports director in United World, I always had the feeling that I would like it more to work in a club, because with my experiences what I have, I could be more useful. Amikor a United Groupnál dolgozott, akkor az volt az érzése, hogy sokkal hasznosabb lenne a tudása, hogyha specifikusan egy klubnál dolgozna, nem egy cégcsoportnál. Because in a MCO environment, as a sports director of the group, you manage the different sports directors. Hiszen egy ekkora szervezetnél különböző osztályokat kell vezetned, különböző osztályokkal kell kommunikálnod. But in the club, with the experience what I have, I can have an immediate impact on
especially on the high performance attitude and mentality in the club. De egy klubnál sokkal hatékonyabb az, amit át tud adni, és sokkal egyszerűbb ezt a tudást átadni, ezt a felfogást, ezt a filozófiát, amit ő gondol. So my first experience, was it nice? Yes. Was it useful? Yes. But I like to do this much more inside the club. Tehát az elsőre azt tudnám mondani, hogy hasznos volt mindenképpen, de most azért egy specifikusan egy klubnál dolgozni azért egy jobb dolog. Tehát, hogy ugye szerintem a Kovika arra gondolt, hogy ugye tulajdonképpen mi is alapvetően egy multiklub vagyunk. Hogy ebben nincs, tehát Steven Vanharennel az ETO sportigazgatója, és nem kötődik semmilyen módon mondjuk a DAC-hoz, csak amennyire úgy nagyjából a két klub kötődik egymáshoz. Hát, hogy akkor tulajdonképpen az, hogy multiklubból jött, az itt most nem számít különösebben, mert itt specifikusan az ETO, és akkor mellette van csak a DAC, nem? Yes, of course, only for ETO. Yeah. Which doesn't mean that we don't exchange ideas and we discuss about different topics within the clubs. Of course we do, because if you have the knowledge in-house, you need to share it with each other and you need to help each other. Tehát természetesen az ETO sportigazgatójaként funkcionál, de ez nem jelenti azt, hogy ne lenne itt házon belül tudáscsere, tudásmegosztás, vagy akár kommunikáció a tulajdonos alá tartozó csapatok között, úgyhogy ebből a szempontból nézve ez egy hasznos előzmény neki, hogy ezeket át tudja adni, tudja hasznosítani. Igen, mert arra gondoltunk, hogy ugye hogy került ide az ETO-hoz, és hogy ebbe volt-e szerepe annak, hogy van tapasztalata egy ilyen... Who initiated the contact was Jan van Dalen contacted me already I think 1.5 year, maybe 2 years ago. We had one very long conversation about football and about ETO and about DATS. Tehát Jan van Dalen kereste meg őt. Nagyjából egy 1,5-2 éve hosszas beszélgetések voltak közöttük a futballról, ETO-ról, magyar futballról és a DATS-ról. But at that moment I was still working with United World. De akkor még a United World csoportnál dolgozott. And then in the beginning of this season, I had a few options in different countries. És a szezon elején voltak lehetőségei különböző országokból. But then Jan called me again to speak about the project of Győr, of ETO. De ekkor Jan ismét megkereste őt, és felvázolta a projektet, hogy mi várható az ETO-nál. And because of course I know the history of the club and the potential of the club, I have to say I was quite immediate enthusiast about it. Természetesen tisztában volt a klubnak a történelmével, és teljesen izgalomba jött, hogy egy ilyen lehetőség adódott. And then from that point we were speaking around, let's say 1 week, because you need to speak about a lot of things in details. Ezek után nagyjából 1 hétig beszéltek, tényleg nagyon részletekbe menően. And then in the end I signed here. És a végén aláírt az ETO-hoz. Yeah. And then the second part of your question, what you said in connection with the MCO, you asked me... még a mi köthető a multiklub modell? Nem, annyit csak, hogy ez hozzájárult ahhoz esetleg, hogy őt keresték meg, hogy ugye a mi klubunk is egy ilyen modellbe működik. I don't know. You should ask Jan, to be honest. I'm not sure. Jan kellene kérdezni ezzel kapcsolatban. But I can imagine that of course it played an element in the. Yeah. De lehetséges, hogy volt köze ennek a kinevezéshez. Viszont volt előbb egy nagyon jó mondat, és erre rá is fűznék akkor. Mi várható az ETO-nál? Ugye ez volt a tételmondat, amivel meggyőzték, és akkor el is jutottunk oda, hogy mi várható az ETO-nál. Mit gondolsz az ETO-nak, hogy jelen pillanatban milyen szerepe van, mi a pozíciója a magyar futballban, és hova tartunk, mi a célunk, hogy milyen pozíciót szeretnénk betölteni a magyar fociban? Look, when I came the first time to Hungary, so 12-13 years ago, Győr was the biggest club of Hungary. Tehát 12-13 éve, amikor először itt volt, akkor Győr volt a legnagyobb csapat Magyarországon. I remember coming here with Újpest, stadium was full. Emlékszik, amikor az Újpesttel itt játszottak, akkor teltház volt. So from that time, it's what I have in my memory, that the atmosphere was incredible, you guys had a good team at that time. Tehát akkor tisztában volt vele, illetve látta azt, hogy jó csapat van, jó szurkolói bázis van a csapat mögött. So in that time I could experience myself how shall I say, the potential and the greatness of the club. Tehát ebben az időben saját bőrén tapasztalta azt, hogy milyen potenciál van ebben a csapatban, és hogy milyen nagyszerű egyesület is ez.
And it's because of that potential and the ambitions of the owners that I signed here. És emiatt a potenciál miatt, illetve a tulajdonosnak az ambiciózus tervei miatt írt alá a Győrhöz. Because without these two conditions, probably I would not be here. Mert ennek a két tényezőnek a hiánya nélkül minden bizonnyal nem lenne itt. And I see ETO still as a big club. Az ETO-t egy nagy klubnak gondolja. And we are in a process of getting the club back where it should be, and that's the top 3 in Hungary. És egy olyan folyamatot kezdtünk el, amelynek a célja az, hogy visszakerüljön az ETO a top 3-ba Magyarországon. And of course, it's a process. We will not be 30 this year, but in 2-3 years time, we need to be back, folyamat, ezt meg kell back in that level. De a következő 2-3 évben el kell érni ezt a szintet. Tehát itt azt hiszem, nem leszünk még dobogósak, a cél az, hogy ezt elérjük. Igen, de a célok tiszták. És akkor én azt szeretném kérdezni, hogy mi a mi útunk? Tehát egy saját modellt építünk, vagy pedig követünk valamilyen modellt, vagy egyáltalán összehasonlítva például egy belga klubbal a mi működésünket. Hol tartunk mi a modern világ futballhoz? Well, I think with our academy, we have a huge potential in the academy. We have an excellent academy. Tehát mire van egy nagyon kiemelkedő akadémiánk, ezért úgy gondolja, hogy nagy lehetőség van az akadémiában. So the main goal should be to develop as much as possible academy players to play here in the first team, as it was in the past. Tehát a fő cél az, hogy a fiatal akadémista játékosokat fejlesz-e, érjük el a céljainkat, úgy, ahogy ez a múltban is jellemző volt a klubra. But parallel with this, we also need a good recruitment strategy, because you cannot only play with academy De players. párhuzamosan ezzel szükségünk van kiépíteni egy jó játékos megfigyelő hálózatot, hiszen csak akadémistákra építve nem lehet ezeket a célokat elérni. And that recruitment strategy should also be to recruit young players who have the potential to develop. És ez a kiválasztási folyamatnak fontos része az, hogy fiatal játékosokat válasszunk ki, akiket tudunk fejleszteni. And at one certain point also to be able to sell them to generate money for the club. Hogy egy adott ponton ezeket a játékosokat értékesíteni tudjuk, és bevételt tudjunk generálni a klubnak. If I can compare it with a Belgium club, I don't like to say it because it's the rival of my hometown, but Genk Racing Genk could be a good example. Tehát például a Racing Genk az egy jó hasonlat, nem szereti összehasonlítani a magyar meg a belga futballt, de a Genk az egy jó példa erre. But they develop young players. Parallel to it, they have a good recruitment strategy. Hiszen ők is fiatal játékosokat válogatnak ki a kiválasztásnak, ez egy fontos része, amellett, hogy akadémiájuk is kiváló. And with the combination of both strategies, they always achieve to be a stable top 4, top 3 team in Belgium. És ennek a kettő faktornak a teljesülésével mindig kiemelkedő klub tud lenni a Genk a belga futballban. Ja. Ugye itt érintettünk 2 témakört is, az utánpótlást, és majd arra is szeretnénk kitérni. Viszont most én a scout rendszerrel, vagy a megfigyelő hálózattal kapcsolatban kérdeznék, hogy van-e saját scout rendszerünk, hálózatunk, vagy a DAC-szal közös hálózatot használunk? Well, up to this point, we were doing this ourselves. Tehát eddig a pontig ezt mi csináljuk saját magunk. But on a group level, we are creating now, we are structuring a general recruitment strategy. De a csoport szintjén jelen pillanatban van kialakítás alatt egy játékos megfigyelősi hálózat struktúra kialakítása. Which is a very positive thing. Ami nagyon pozitív mindenképp. Because it enables us with limited human resources to achieve much more effectivity in the Hiszen ez scouting. lehetővé teszi azt, hogy limitált emberi erőforrásokkal is hatékony megfigyelő hálózatot tudjunk fenntartani és létesíteni. So this is a process what we are developing, people from DAC and from ETO together. Tehát együtt a DAC-szal, tehát a Győr és a DAC együtt szeretnék kialakítani ezt a hálózatot. And this will be implemented step by step over the next few months. És lépésről lépésre szeretnénk ezt kialakítani a következő hetek, hónapok során. Yeah. Igen, ez mindenképpen hasznos, mert hogyha mondjuk keresünk mi egy középhátvédet, de mondjuk az adott mérkőzésen föltűnik egy olyan center, aki mondjuk a másik klubnak lenne segítségére, akkor ez a közös hálózat megtalálja. Gondolom, ilyenbe gondolkodik a 2 klub. Yes, absolutely. And you always have a general part where with a centralized scouting recruitment system we will find players. Tehát ezzel a központosított megfigyelési hálózattal úgymond mindig találunk játékosokat. But there is also still an independent part within the club where we can decide separately
which players we would like to engage. De természetesen külön a klubokra vonatkozóan el tudjuk saját hatáskörülök dönteni, hogy melyik játékosokat szeretnénk mi úgymond leigazolni, vagy a folyamatot elkezdeni velük. Which is quite normal because we feel and we see the team more and better than people see it who are not daily in the club working with the players. Hiszen mi, akik itt dolgozunk, sokkal közelebbi kapcsolatban vagyunk a különböző dolgokkal, sokkal nagyobb befolyásunk van, és sokkal egyszerűbb eldönteni házon belül, úgymond, hogy kire van szükségünk. Ja. Átkötnék a Nemzeti Sportnak adtál egy interjút, amiben beszéltél futball filozófiáról, kultúráról, módszertanról, ezeket szeretnénk egy kicsit kibontani. Győrben van komoly kultúrája a focinak, meg történelme. Ezt mennyire veszitek ebbe figyelembe, amikor ezt kialakítjátok? Nekünk eddig úgy tűnik, hogy igen, és a támadójátékra meg a dominanciára épül a focink, és itt ezt szeretik az emberek, és ezt várják, amikor meccsre jönnek. When we speak about the methodology, first we need to look at the academy. Tehát elsősorban, amikor a metodikáról beszél, akkor meg kell nézni az akadémiát. And what I like very much in all our academy teams, we want to have the ball, we want to have possession, we want to play football. Látható az, hogy az akadémiai csapataink támadó szellemben futballoznak, labdabirtoklásra építenek, és egy ilyen támadó futball létesül meg az akadémián is. And in my opinion, the first team should be an exponent of the academy. És a véleménye szerint az első csapatnak is úgy kell játszania, hogy az akadémiának. So we should also be the team that has the ball, that wants to play football and be tehát creative. egy olyan csapatnak kell lennünk, ami szintén szeretné a labdát birtokolni, amelyik kreatív. And it's not only in connection with the football philosophy, but it's also in connection with our history and our DNA. És ez nem csak a futball filozófiával köthető össze, hanem ahogy említetted, a Győrnek a DNS-ével úgymond, vagy a történelmével. Because in the past, ETO was always successful with nice football. Hiszen a múltban is az ETO mindig szép futball érte el a céljait. So it would be very stupid of me to come here as sportigazgato and say we go play with a long ball. Tehát eléggé butaság lenne, ha most ide jönne és úgy határozna sportigazgatóként, hogy most csak hosszú labdákkal fogunk játszani. And of course your recruitment, or the recruitment what we did in the beginning of the year, is with that in the back of our head that we want to have the ball and we want to play. Tehát természetesen, ahogy elkezdtünk nyáron a játékosoknak a megfigyelését, kiválogatását, ezt figyelembe vettük, és ezek mentén történt a játékosoknak a kiválasztása is a kezdettől fogva. Nagyon érdekes, mert úgy gondolnák a szurkolók, legalábbis több szurkoló úgy gondol, hogy ez fordítva működik, hogy az első csapat taktikájára van az akadémia játéka fölhúzva, tehát hogy amit az első csapat játszik, azt próbálják meg az utánpótlásba leoktatni a csapatoknak. De akkor ezek szerint ezt a Steven fordítva mondta, hogy megnézték, hogy a akadémiánál milyen játék van, és akkor a felnőtt csapatot is úgy alakították át a játékát. Yes, of course, because the youth section and your history is your DNA. And the DNA you cannot change. Azért, mert az utánpótlás az köthető a csapatnak a kultúrájához, a hagyományához, az, hogy hol található, és ezt nem tudod megváltoztatni. And it's also the kind of football with what we can get the fans back to the stadium. És nyilvánvalóan ez olyan jellegű futball, amivel vissza tudjuk csalogatni a szurkolókat a stadionba. So that's the main reason why we want to continue the development of this kind of football. Tehát ezért ez a két tényező nagyon fontos, hogy miért emellett a filozófia mellett tette le a voksát. Az érthető, hogy néha ettől el kell térni. Így az első évünkben a bennmaradás ugye a legfontosabb, nem indultunk a legjobban, de hogy hosszú távon lesz egy alapfelállásunk, ami mellett letesszük a voksot, és akkor abba igazolunk majd játékost. Yes, it was a very specific situation because we newly promoted to NBH. Tehát nyilván ez egy különleges helyzet volt, hiszen újonnan kerültünk fel az NB1-be. And we renewed the biggest part of the squad. We did 12 incoming transfers. 12 játékos érkezésével gyakorlatilag a teljes keretet átalakítottuk. And then of course you need to find the balance in that recruitment between the quality of players because you need to stay in NBH. És természetesen ilyenkor meg kell találni a játékosok kiválasztása során az arányt a minőségben. And the potential of these players to develop and play a certain playing style. És tehát meg kell találni az egyensúlyt a játékosok minőségében, stílusában, és a játékosokat találni, akik illeszkedhetnek hosszú távon ebbe a modellbe. So will we change our football system
Probably yes, but I don't like to think in terms of systems. Tehát lehet a felállást meg fogjuk változtatni, de nem gondolja azt, hogy a felállás lenne a legfontosabb a filozófián belül. It's more about the game principles. Sokkal inkább úgy véli, hogy az alapelvek fontosabbak. So the game principles is about in detail what do I want to see on the pitch. Tehát az alapelvek az gyakorlatilag tartalmazza részletesen, hogy hogyan szeretnék futballozni, amit látunk a pályán. So and then in the end what we want is possession of the ball, we want a lot of vertical passes, we want movement around the ball. Végén azt szeretnénk, hogy sok passz lenne, vertikális passz lenne, sok mozgás lenne. And the system in which we play is then és az, hogy milyen formációban játszunk, not the most important. Az mellett nem az a legfontosabb, nem az határozza meg a filozófiát. And I think we prove it with this team what we have now, because we played in the beginning of the season 4-2-3-1, we played 3-4-3, now again we changed to 4-3-3. És ez bizonyítja az elmúlt fél év is, hiszen különböző formációban játszottunk, hol 3 védővel, hol 4 védővel. So it proves that as long as we keep our game principles in mind, that we can change a system as much as we want. Ez is bizonyítja azt, hogy amíg mi tartjuk magunkat a filozófiánkhoz, alapelveinkhez, addig gyakorlatilag az nem fontos, hogy nem az a meghatározó, hogy milyen felállásba lépünk éppen pályára. Igen, említetted, hogy a játékos kiválasztást, hogy tehát milyen szempontok alapján választjátok ki játékosokat. Gyakorlatilag itt szóba jön egy játékosnak az egyénisége is, tehát nem csak a játéktudása, a fizikai képességei, hanem az, hogy ő milyen ember. Yeah, of course. It's probably the nowadays the most important part of recruitment. Természetesen, tehát a mai világban talán az a legfontosabb része a kiválasztásnak. Whenever we recruit a player, we try to get as close as possible with the player in connection with his family, friends, coaching staff with who he already worked. Tehát amikor kiválasztunk egy játékost, akkor szeretnénk a lehető legtöbb információt megkapni korábbi csapattársaktól, edzőktől, családtagoktól, bárkitől, akikhez el tudunk érni. We scan the social media. Hosszól megvizsgáljuk a játékos közösségi média felületeit, hát ha információkat tudunk kinyelni belőle. That you don't see all too crazy things on social media, so because nowadays anything de can... mostanában azért figyelnek el a játékosok, úgyhogy annyira kirívó dolgokat nem látunk. And then of course what is also important is an initial meeting with the player. És nagyon fontos egy személyes benyomás, egy személyes találkozó a játékossal. And then of course it's very important to feel the player, the family situation. És nagyon fontos, hogy érezzük a játékosnak a hátterét, a magát az embert a játékos mögött. And you know, if the player have fixed girlfriend or he is married, they have children, they're much more stable. Tehát fontos az, hogy most éppen barátnője van, gyereke van, milyen családi háttere van, azért ezek meghatároznak sok mindent. And then it's less probable that they will go to Vienna or Budapest. És akkor talán kevesebb gond van, hogyha véletlenül Pestre keveredik, vagy Bécsbe. They stay with their family. Valami szórakozó helye, tehát hogy... In this way, I think in our recruitment we did very well, and then we have all de úgy gondolja, players. Hogy ezt is tekintve jó munkát végeztünk nyáron. De akkor mondhatjuk, hogy ez legalább olyan nehéz. Ez a része. Yes, of course. And then there is the how shall I say this? The having the feeling for people and having an initial, because you speak 30 minutes with the player, you need to be able to feel him and see if the attitude is right. Tehát hogy nehéz dolog, mert gyakorlatilag 30-40 percet beszélve a játékossal meg kell érezni, jó emberismerőnek kell lenni, hogy milyen fog illeni egy ekkora közösségbe. Illeni karakterként a közösségbe. And what is the most important for me, and that's both for players, for technical staff, but also for people who work in the club, they need to have a high performance mindset. És nagyon fontos nem csak neki, hanem az egész közösségnek az, hogy meglegyen neki a játékosnak az a attitűd, az a hozzáállás, hogy ő a lehető legjobbat akarja adni mindig minden körülmények között. Tehát ez a high performance attitude. And with this high performance attitude or mindset, I mean that a player needs to come in here every morning in the gate, every coach, every member of the club, and they need to say for themselves, today I want to become 1% better. Tehát ez alatt azt érti, hogy olyan játékosokat, embereket, stábtagokat keresünk, akik minden egyes reggel úgy érkeznek ide, hogy minden egyes nap jobbak és jobbak akarnak lenni, és ezért megtesznek mindent a pályán és a pályán kívül. And we need this because this kind of attitude is inherent for a top club, for a big club. És ez fontos, mert egy top csapatnál ez alapvető, hogy egy ilyen mentális bázis
változás van a játékosoknak. And if we want to become the top club again, what we were before, everybody in the club needs to have this mentality. És a top klub akarunk lenni, amilyenek voltunk, akkor mindenkinek ilyen mentalitással kell rendelkeznie. No. Beszéljünk egy kicsit az átigazolási folyamattól, a kezdetektől az aláírásig. Nagyon érdekli a szurkolókat, így minket is, hogy például mennyire számít az edzőnek a vélemény, amikor egy játékos profilt meghatároztok, hogy kire van szükségetek. Akkor közösen beszélitek meg, vagy az edző kér valamit? Well, the communication of the team with the coach is on a daily basis. Tehát nyilvánvalóan a stábban az edzővel mindennapos kommunikációban vagyunk. So we know very well which are the needs inside the team. És ezáltal nagyon jól tudjuk, hogy milyen szükségletek vannak, hogy szükségleteik vannak a csapat javítására vonatkozóan. And for the recruitment process, the coach is mostly involved in the last part of the recruitment process. A kiválasztási folyamatnál az edző az utolsó részbe van belevonva. Which means, ami azt jelenti, hogy if we need one certain position, ha egy meghatározott szerepkörre, pozícióba keresünk játékos, we show the coach, let's say, 3 final targets. Akkor bemutatjuk az edzőnek a top 3 kiszemeltet. And then of course he gives his opinion about the different players. Megosztja véleményét a játékos, ezzel a 3 játékossal kapcsolatban. And then of course we need to see on a management level, economically, technically, which one of the players is realistic and which one of the players we can convince to sign for us. És a legfelső szinteken nyilván ezeket figyelembe véve, illetve gazdasági és egyéb faktorokat figyelembe véve dönteni fogunk, hogy kit szerződtetünk. Azt abba tudná nekünk segíteni, vagy így a szurkolóknak, hogy vannak a játékos profilok. De hogy az hogy néz ki? Tehát akár egy poszttal bemutatva, hogy akár egy 6-os, vagy nekünk egy jobb hátvéd, vagy egy középhátvéd, mik a preferenciái? Well, I will explain how player profiles are built. So every player profile is in connection with loss of the ball, possession of the ball, transition moments. Tehát minden játékos profil le van volt bontva labda nélküli labdás fázisokra és átmeneti fázisra. And every one of these game moments is connected to tactical, physical, technical and mental elements. És ezekre vannak bontva továbbá taktikai, fizikális, mentális összetevőkre, vagy hát részekre úgymond. And in our case, because we want to have the ball, for example, és ebben az esetben, amikor labdás fázisról beszélünk például, the technical part, for example, is very important because we need to be able to play and have fun. A technikai rész az egy kiemelkedő faktor. But also when we lose the ball, nyilván a labdavesztésnél, we need to be able to press high or to do gegenpressing. It depends what we choose. De nyilván a labdavesztésnél is képesnek kell lenni arra, hogy magasan nyomásra helyezzünk, hogy azonnal nyomásra helyezzünk. So and then in that specific case you need to have a defensive midfielder who is also physically capable to put high pressure. Tehát ebben a különleges példát szemléltetve, tehát egy védekező középpályásnak nem csak technikailag kell kiemelkedőnek lennie, hanem fizikálisan is, a képes legyen magasan nyomást adni, magas intenzitású akciókra. But he also needs to do it in an organized way. De szintén ez kell a kognitív rész is, hogy hogy szervezetten tudja mindezt végezni, képes ezt felismerni, ezeket a jeleket, mikor kell. And that's then the tactical cognitive part. És ez már kognitívan úgymond a taktika, a kognitív része nyilván összetartozik. So as you can see, the player profile, as we created them, they are very complex. Tehát ahogy látni, ezek a profilok eléggé komplex meghatározások. But if you look at Raimi, de például, ha Tóth Raimondról beszélünk, that's our profile for a defensive or central midfielder. Tehát ha egy védekező vagy középső középpályásról beszélünk, ami a Tóth Raimi példája, akkor ez jól szemlélteti, hogy ő egy ilyen játékos. And he was educated in our academy, és ő ráadásul saját nevelésű játékos, úgyhogy ő végképp egy úgymond olyan játékos lehet, aki végképp lehet egy példa védekező középpályás, középső középpályás szerepkörrel. What we also try to do in connection with player profiles, we try to connect the player profiles with data. És amit még továbbá csinálunk, az, hogy adatokat kötünk, vagy hát különböző statisztikai mutatókat kötünk a különböző profilokhoz. Which makes it easier for us to find certain profiles in databases. Teszi számunkra, hogy ezekkel a meghatározó statisztikai mutatókkal könnyebben találjunk játékosokat különböző pozíciókra. Talán még csak 2 mondat, hogy most már ugye komoly ilyen adatbázisok állnak rendelkezésre, ahogy mondta is a keresésre, de most a neten láttuk, hogy
valami konferencián járt, ahol pont a mesterséges intelligenciával kapcsolatos ilyen játékos profilkeresésről volt szó. Hogy egy pár mondatot, ha tudna erről mondani, hogy ez hogy épül bele. You did good research, eh? Jó megfigyelés végeztetek. Igen, van rá emberünk. Yeah, the conference was in Italy, in Rome. It was a very big conference. And the topic was scouting and the use of AI. Tehát ez egy nagyon nagy nemzetközi konferencia volt Rómában, aminek a témája a játékos megfigyelés volt, és még inkább a AI-nak az alkalmazása, a mesterséges intelligencia alkalmazása a megfigyelés során. AI is something very complicated, and I also don't know all the details of it. Nyilván az AI egy nagyon komplex mesterséges, vagy egy nagyon komplex dolog, aminek minden egyes aspektusát ő sem ismeri. I think we all know that AI is a system behind the program what self-educates itself. Tehát nyilván a mesterséges intelligencia gyakorlatilag saját magát úgymond képezi, vagy saját magát felépíti. So the data program or the data provider with who we work is Comparisinator. Tehát így komplexen, és amivel mi együtt dolgozunk, cég, az a Comparisinator, akik ilyen AI alapú játékos megfigyelésben adatalapú statisztikákat tudnak segíteni minket. And there is an AI learning program behind it or connected to it. Nekik van egy ilyen mesterséges intelligenciájuk, amit használnak, amit adatokhoz kötnek. So when I use it already at United World. És ezt ő használta United World-nél is, tehát a Comparisinatornek ezt a funkcióját. So the longer we go, the better the program becomes. Tehát nyilvánvalóan ez or more detailed. Yeah. Minél mélyebbre megyünk ebbe a programba, annál hasznosabb lesz. And to use it on a recruitment level is very efficient, let's say like this. És nagyon hasznosnak ítéli meg a Comparisinator-t, vagy hát a különböző ilyen mesterséges intelligenciát használó szoftvereket a játékos kiválasztás során. Because it's very easy, one, to find players using data, but also to compare players. Mert nagyon egyszerűen és objektíven meg lehet állapítani a különböző profilokat, illetve a különböző játékosok miben különböznek egymástól. And compare players within the own league, but also in foreign leagues. És nagyon jól meg lehet határozni ezek a játékosok, miben különböznek, miben mások, akár ligán belül, akár ligán kívül. És gondolom nem csak a játékos kiválasztásnál használjátok ezt, hanem a saját játékosaink teljesítményének az értékelésénél is. Of course. Igen. We have also the data of our own players, and you can you have a lot of possibilities. You have the game evaluation, so the game data. You can see the progression game by game. You have heat maps, what you can show to the players. Tehát vannak különböző lehetőségek ezen belül, nyilván saját játékosaink megítélésénél is használjuk ezeket, ugye vannak különböző hőtérképek, illetve különböző haladó statisztikai módszerek vagy metódusok, amiket használunk a saját játékosaink mérésénél is. You can use your own players' data to compare it with other teams. For example, I give now an example from our own team. We have Hajrá. Tehát például szeretne csak mondani, tehát Hajrá például. Who has big potential for development. Aki előtt nagy lehetőség van a jövőben. But who we can show, look, here are the central defenders of Fradi. And to be a top defender in the league, you need to achieve these data. De meg tudjuk neki mutatni azt, hogy például a Ferencváros azonos poszton játszó játékosának milyen statisztikai mutatói vannak, és nekiben kell fejlődni ahhoz, hogy mondjuk elérjen még egy szinttel feljebb. And you have to use it then in that sense like an interpretation of the way how they still can develop. És lehet arra is használni, hogy a játékosokat fejlesszük, hogy objektíven alátámasztjuk azt, hogy miben kell nekik fejlődni ahhoz, hogy még jobb játékosok legyenek. And we have within the first team, we have an individual development program. Az első csapatnál ugye van egy ilyen egyéni játékos fejlesztési terv vagy program is a fiatal játékosoknak. And these data are part of the, let's say, education what we give to our younger players. És ezeket az adatokat használjuk ebben a programban is, amikor a fiatal játékosokat fejlesszük, ezt nekik is elmondjuk. And then combined with individual video analysis, individual training sessions on the pitch. Ezeket össze lehet kötni a egyéni videó elemzésekkel, egyéni edzésekkel is. Tehát, hogy elég komplexen tudjuk felhasználni a saját játékosaink megítélésénél, fejlesztésénél is. És akkor menjünk tovább szerintem a beszélgetésbe. Mi dönti azt el, hogy egy játékost végleg megvásárolunk, vagy csak kölcsönben érkezik?
there are two main factors. One is the financial factor. Tehát két fontos tényező van, az egyik a gazdasági tényező. If the transfer fee maybe is too high, but still you want to take a chance of seeing the player develop and then still invest after a period. Tehát vannak olyan esetek, amikor a játékos kivásárlási ára túl magas, de mégis van egy olyan lehetőség, hogy kölcsönben megnézzük a játékos, esetleg adjunk neki lehetőséget, vagy nem nézzük a saját környezetünkbe, hogy teljesít. And that can be one reason for a loan. Ez lehet egy ok arra, hogy miért csak kölcsönben igazolunk egy játékos. The second reason for a loan is if you have a relatively young player. Második, amikor egy viszonylag fiatal játékosról beszélünk. And the risk of buying him immediately is too big because you never know exactly the development potential of the player. És ilyen nagyon fiatal játékosoknál ez egy rizikós faktor lehet, hogy esetleg kifizetünk egy nagy összeget, és utána nem válik be, hiszen soha nem lehet tudni, nagyon sok tényező határozza meg, hogy egy játékos befusson. And then to minimize the risk on failure, let's call it like this. Minimalizáljuk a lehetőséget annak, hogy hibázzunk, úgymond a gazdasági hibát kövessünk el. A loan is a very good solution. Tehát a kölcsönszerződéseket nagyon jó lehetőségnek ítéli meg, jól lehet ezeket alkalmazni. A jelenlegi keretünkben ugye több kölcsönjátékos van. Ugye egyrészt Gavric, ugye ő azért projekten belüli. Mellette ugye Bembuali, Bitri és Tefúj is kölcsönben van. Azt ugye tudjuk, hogy Bitrire és Bembualira van kivásárlási opciónk. Az egyik kérdésem az, hogy Stefújra is van-e? Hát igen, rá is van. És a másik az, ami engem nagyon érdekelne, hogy is működik ez a kivásárlási opció. Tehát ez úgy működik, hogy az akkor mondjuk nyáron meghatározott áron, ha akarjuk, kivásároljuk, vagy... Yeah, so the player comes, they all came on a free loan, on a free loan. And in the end of the season, depending of their performances, we have an option to buy all three of them. Tehát ilyen esetekben az ő esetükben ugye ők ingyen jöttek úgymond kölcsönbe, de mivel van egy ilyen kivásárlási záradék a szerződésükbe, ezért ezen a fix összegen őket nyáron meg tudjuk vásárolni, ha szeretnénk. És egyébként az egy olyan összeg, amit kifizethető a klub költségvetésébe, hogyha a teljesítményük indokolja? Yes. As I said, depending of their performances in the year that they are loaned. Ez függ a teljesítménytől is, de hogy ezek olyan összegek, amik reálisak a mi szintünkön nézve. These prices are quite realistic. Hát ezek lehetséges összegek. Yeah. Tehát akkor megnyugtathatjuk a szurkolókat, hogy a kedvenceink, akik kölcsönbe játszanak a csapatba, azok akár itt is maradhatnak nyáron, hogyha a klub úgy dönt. Tehát a klubban múlik, az ETO múlik az, hogy maradnak ezek a játékosok, vagy sem. Ez egy megnyugtató hír akkor szerintem sok szurkoló számára. Igen, és akkor talán át is köthetnénk az átigazolásokra, hogy mit várhatunk a télen. I don't know if I can or want to say. No, what is sure, we will reinforce the team. That's important. Tehát lesz átalakítások eredben, ez biztos. What is sure that there are a few players who can leave the club. Ami biztos, hogy lesznek olyan játékosok, akik távozni fognak. And then we have Schwarka who can leave the club. Tehát például Schwarka távozni fog. And Krön. És Külön is szintén távozni fog. We had the conversations with them. Velük tárgyalásra vagyunk, velük kommunikálunk erről. Very open, constructive conversations. Tehát nagyon nyitott, nagyon előremutató beszélgetések, ezek abszolút kétoldalúak. And good, they also realize that they want to play. Hiszen ők tisztában vannak azzal a helyzetükkel, és ők is szeretnének játszani, úgyhogy ez természetes nekik is. And there is for them not a lot of playing time left in this club, so it's better that a solution is found, so they are also happy, and then we can also continue with our hiszen láthatóan nekik nincsen sok lehetőség az első csapatban jelenleg, úgyhogy ők is szeretnének játszani, fejlődni, ezért nekik is fontos az, hogy találjanak klubot maguknak. In connection with that we have also Ruiz Barnabas. És még Ruiz is olyan játékos, aki távozhat. Who is a young, high potential goalkeeper. Akiben látunk potenciált mindenképp. And who is too good to sit on the bench with us. Túl jó ahhoz, hogy a padon üljön.
So he should play a few months. Ezért neki játszania kell kölcsönben valahol. So most probably he will also go on loan for 5-6 months. Tehát ő a következő fél évben minden bizonnyal valahova kölcsönbe fog kerülni, hogy játékperceket gyűjtsön, szerezzen. And as I said, he is too good to sit on the bench, so if he plays, he will come back like a better goalkeeper. Hiszen ő túl jó ahhoz, hogy a padon üljön, úgyhogy az a célunk vele, hogy megkapja most a játék lehetőséget a következő fél évben, és megerősödve térjen vissza hozzánk. No, and the same for Vera, also the same. Verával kapcsolatban is hasonló terveink vannak. Young player who needs to play, but he sits now at this moment on the bench, so he should go play. Játékos játszania kell, játékpercet kell gyűjtenie, úgyhogy ő elő is ez a He should play a few months, and then we evaluate in the end of the season what will happen. Neki is játszania kell a következő hónapokban, és utána el tudja dönteni, hogy számítunk rá, vagy sem. So that's for the leavers, that's a távozókat tekintve ez a terv. És az érkezőknél tudom, hogy konkrét neveket nem tudsz, vagy nem szeretnél mondani, de vannak-e kimondottan megcélzott posztok, ahol úgy érzed, hogy meg kell erősíteni a keretet? In each line. Mindenhol. in each line we want to bring one player. Yeah. Igen. So in defense and midfield and in offense we want to bring one player. Mind a középpályára, mind a védelemben, mind a támadó szekcióba szeretnék. Ha már szurkolói podcast, akkor a szurkolók úgy látják, hogy kapus és csatárposzton lenne a leginkább égető. The goalkeeper position, I don't really agree. A kapus pozíciót tekintve nem teljesen egyetérteni ezzel. I think that Petras started out very well when he came here. Hiszen úgy gondolja, hogy egyfelől Petras nagyon jó kezdett, főleg amikor ide került. Until he got suspended. Nyilván utána volt egy eltiltás neki. Then I think Eric took over the role for 5-6 games very well. Utána ugye Eric állt a kapuba, aki utána következő 4-5 meccsen nagyon-nagyon jól védett. Then he had 1 or 2 games what were maybe a little bit less in utána quality. Nyilván volt 1-2 meccs, ami nem feltétlenül úgy sikerült, ahogy az előzőek. Petras played again 1 or 2 games. Megint Petras felült a kapuba néhány meccsre. But Eric proved in training that he is at this moment. De Eric az edzéseken látottak alapján bizonyította azt, hogy készen áll arra, hogy az ETO-nak a első számú that he is acting at a little bit higher level. És hogy ő képes magas szinten is teljesíteni. So at this moment, these two have to make each other better and tehát úgy érzi, hogy jelen pillanatban ez a két kapus jobbá tudja tenni a másikat, és velük úgymond akkor azt kijelenthetjük, hogy ezzel a két kapussal megyünk a tavasznak. With 3 goalkeepers. We will take 1 academy goalkeeper also as tehát third goalkeeper. Ugye említett, hogy Ruiz kölcsönbe fog menni, hogy játék lehetőséget kapjon, és szeretnénk az akadémiáról felhozni egy harmadik fiatal saját nevelési kapus melléjük. We have 2 talented goalkeepers there. Hiszen van 2 tehetséges kapusunk is az akadémián. And they will start training with us now in the beginning of the preparation for 2 weeks. Akik el fogják kezdeni az edzést a felnőtt csapattal. And then after these 2 weeks we will decide who of them will become the third goalkeeper. És utána el tudjuk dönteni, hogy ki lesz a következő fél évben a harmadik számú kapus, a 2 fiatal közül. No. Vannak még olyan akadémisták, akikben nagy potenciált látsz, akár a legfiatalabbak között is? Yeah, we have now a few very high potentials, so we took with the first team. Tehát most is, mint látható volt, 4 fiatal játékos megkapta a lehetőséget. Banati and Todd were already with us. Nyilván a Kevin, illetve a Rajmi is már velünk volt. Now we have Biro in the right back, who also joined us. De most jobb hátvédként a Bíróban is lehetőséget kapott. Décsi in the midfield. Décsi Ádám is lehetőséget kapott. Then we have Herceg Marcel. Herceg Marcel is egy olyan játékos, aki nagyon nagy tehetségnek. Who will also start training with the first team from January. Januártól elkezdi a felkészülést az első csapattal. So those are already 5-6 players. Már 5-6 játékosról beszélünk. The goalkeeper included. Kapusokkal együtt. That we now integrated into the first team. Akiket próbálunk beépíteni a felnőtt csapatba, integrálni. And it is important that we do it in a how shall I say this, in a very responsible way. Fontos az, hogy ezeket nagyon körültekintően építjük fel ezeket a karriereket. Because they are all very young. Hiszen mindannyian fiatalok. And we don't want them to get injured, of course. És nem akarjuk azt, hogy megsérüljenek. So it's a delicate process of integrate them in the daily training sessions. Tehát ez, hogy hogyan integráljuk őket a felnőtt csapatnak a ritmusából, ez egy nagyon körültekintő és nagyon jól felépített, körültekintően felépített folyamat. And also integrate them in the individual development program. És nyilvánvalóan őket beépítjük ebbe az egyéni fejlesztési tervbe, ugye amit már korábban is említettünk. And I think that's a big mistake what most of the clubs make. És úgy gondolja, hogy sok csapatnál ez hiba.
They take young players in the first team. Hogy megfogják a fiatal játékosokat, és csak beteszik a felnőtt csapatba. And then the work is considered done. És úgy gondolják, hogy a munka el van végezve. But it's exactly then that you need to keep working with young gondolja, players hogy a and develop them. akkor kezdődik a fiatal játékosokkal, amikor megkapják a lehetőséget, hogy a felnőttekkel együtt készüljenek. Because they still have a big progression margin, and you need to keep working on their weaker points and strong points. Hiszen attól még, hogy bekerülnek az első csapat vérkeringésébe, attól még nem áll meg ez a folyamat, akkor kell igazán nekik teljesíteni, javulni és fejlődni. No. So I think these are our 5-6 names of high potentials. Tehát ezek az említett nevek nagyjából azok, akik várhatóak a közeljövőben. From who we hope that in the next 2-3 years they will become starting 11 players. És reméljük, hogy ők a következő előttünk álló esztendőben alapemberek lesz. Akkor például azt mondhatjuk, hogy ha Vera kölcsönbe megy, akkor a bíró lesz jobb oldalon a Márkó alternatívája? Potentially. Minden bizonnyal igen, ha megtörténik. Because like I said before, you never know how a young player, how he develops, hát lehet how he will integrate. Igen, tehát ő azt mondja, hogy minden bizonnyal, nem tudjuk azt, hogy alakult. Potentially, maybe yes. Bizonnyal, hogyha ez így történik, akkor a bíró lesz a Márkó mögött. All of the young players who come in our first team, they have the potential to be one day starting 11 player. Mindegyik játékos, akit úgy ítéltünk meg, hogy alkalmas a felnőtt csapatra, ők mindannyian olyan profilok, akik egy nap a ETO alapemberei lehetnek. Tartja magát egy szurkolói pletyka, hogy Rajmira van érdeklődő, és elképzelhető, hogy távozik. There is one thing what I know for sure is that Rami stays with us minimum until the end of the season. Tehát amit biztosan el tud mondani, hogy minimum a szezon végéig Rajmi maradni fog a csapatnál. And then we will see what happens with him. És utána meglátjuk, hogy milyen érdeklődők lesznek, mi történik egyelőre vele. elég nekünk. Ez megnyugtató, így van. So he's developing very well. De természetesen nagyon-nagyon sokat fejlődött. And he surprises me also a little bit in that way that he plays in a very adult way. És még őt is meglepte az, hogy milyen úgymond felnőttesen játszik. And he proves this every day in training and also in the games. És ezt minden nap bizonyítja az edzéseken és a meccseken is. He's a calm boy who wants to become better, who wants to develop, so he's... Nagyon nyugodt, jó karakter, aki minden nap jobb akar lenni. His head will not be made very quickly crazy, I think, és nagyon nyugodt, és a fejét sem viszik el semmilyen külső tényezők. Plus I think he also feels, I hope like all the young players, that we work with him here, that we want to make him better. És természetesen ő is, és reméli a többi játékos is érzi azt, hogy velük milyen szinten foglalkozunk. Ugye ez az egyéni játékos fejlesztési tervben részt vesz Rajmi is, tehát mindannyian érzik ezt, hogy fontosak. But of course there will come a point that a club will come and then they will put on the table the necessary money and then he will leave on eljön az a pont, amikor olyan ajánlat érkezik érte, olyan összegű ajánlat, amit a klub el kell, hogy fogadjon. And he has the potential to play in the bigger league. És neki megvan az a potenciál a pályafutásában, hogy egy komolyabb bajnokságban is játszon. És ebbe van a játékosnak is beleszólás, hogyha a klub kap egy komoly ajánlatot? Tehát és ő azt mondja, hogy én még szeretnék maradni még egy évet, mondjuk? Of course. Természetesen. The decision for a player to leave or to sell always needs to be a common decision. Tehát ez mindig egy közös döntésnek a szüleménye, akár távozik, akár érkezik egy játékos. Then both the player and the club needs to become better from it. És nyilvánvalóan az a legjobb, hogyha mind a csapat, mind az egyén jól jár ezzel az átigazolással. If one of the two doesn't have a good feeling with it, then... Ha valamelyik nincsen meg, valamelyik faktor tényező, akkor nyilván ez nem tud működni. Rajmi kiváló példakép az akadémia játékosainak. Én viszont arra szeretnék még rákérdezni, hogy van-e a felnőtt csapatban olyan játékos, aki mondjuk tudja mentorálni ezeket a fiatal játékosokat, akik így felkerülnek az első csapathoz. Kiben van benne ez az apai szerep? We have a few players like this in the first team. When I arrived here in the beginning, hát vannak ilyen játékosok az első keretben, amikor megérkezett nyáron. I had a meeting with all the players. Akkor minden egyes játékossal leült és beszélgetett. And with our older players, I had a very specific message for them. És amikor az idősebb játékosokkal ült le, vagy idősebb játékosokkal beszélt, akkor volt egy nagyon fontos üzenete is ennek, vagy tartalma ennek. And that was, if they would play less than before. Hogyha esetleg úgy alakul, hogy kevesebbet játszanak ezek az idősebb játékosok, akkor... That I needed them in the dressing room
to be an example of professionalism. Nekem is sportigazgatónak szükségem ezekre a játékosokra az öltözőben, hogy mutassák a profizmus, mutassanak példát, mutassanak vezérszerepet. And that they needed to be the mentor of the younger players. És hogy legyenek mentorai ezeknek a fiatal játékosoknak. And in that way we have Anton. Nekünk vannak ilyen játékosaink, mint például Anton, Boldor, Schwarka, Bumba. These are players who are older, who have more experience. Olyan játékosok ők, akik idősebbek. And to be honest, they do this really well in the dressing room. És nagyon jól csinálják ezt, hogy őszinte legyen. Tehát az öltözőben nagyon jól viselik gondját a fiataloknak. If I now go specific into the example of Anton. Tehát, hogy például az Anton esetét említse. The way how he speaks and how he coaches the young players. Ahogy ő beszél, illetve ahogy ő igyekszik edzéseken is fejleszteni a fiatal játékosokat. Is for us as coaching staff an incredible big help. Az nekünk, mint edzői stábnak egy óriási segítség, amit ő segít nekünk ezekkel a fiatal játékosokkal. Rátippeltünk egyébként. They would also tell Anton this yeah. And you need it because if you have a young team, they don't know everything yet. They don't know what hiszen it is. Amikor egy 100%. fiatal csapatod van, akkor nem tudnak ők mindent, akkor kell egy ilyen típusú játékos. So these guys also contribute very much to the development of Raimi, of Banati, of all these young Tehát players. ezek a említett idősebb játékosok, vagy tapasztaltabb játékosok nagyon sokat tettek hozzá az említett fiatalok, akár a Kevin, akár Raiminak a fejlődéséhez. Mennyire volt téma a klubnál így a szezon során ez az őrült média cirkusz, amit itt csináltak a légiósok miatt? It didn't disturb me that much. Nem igazán zavarta ezt. At this point, pontig. Because as I said, we were in a very specific situation. Hiszen nagyon különleges helyzetben voltunk. And then if you have to choose between a domestic player, és amikor választanod kell egy hazai játékos vagy egy külföldi között, who has maybe less qualities but who is more expensive, hiszen much more hazai expensive, játékosnak általában alacsonyabb képessége van, de magasabb elvárásai. and a foreign player with more qualities and less a expensive. másik oldalon egy külföldi játékosnak általában alacsonyabb elvárásai vannak, és ehhez nagyobb tudást társul. Then it is in this moment of the process where És we hogy a are, kiválasztások ebben vagy abban a részében, it's the most logic choice. ez volt a leglogikusabb döntés, hogy ezeket a játékosokat szerződtessük. The goal is that in the future we don't have to make these choices anymore A cél because az, hogy jövőben ne kelljen ilyen döntéseket hoznunk. we have enough academy players Hiszen who van will egy come and who will akadémiánk, play in the first team. ahonnan fel fognak jönni a játékosok, és akkor nem kell ilyen döntések elé állítani magunkat. Itt szerencsére amúgy itt Győrben ez nem annyira nagy baj. Tehát itt a teljesítményt elfogadják. Hogyha 2-3 saját nevelésű játékos van a csapat körül, akkor itt mindenki elégedett, hogyha a játékosok jó. But I never felt with the fans or on social media. I don't read a lot of social media, but when you read, after a game, I never saw negative reactions on one of our Amennyire players. ő látja, meg érti a közösségi médiában, ő is azt érzi, hogy a szurkolók körében ez nem probléma, hogy külföldi játékos. And this is maybe what makes Győr different than the rest of Hungary. És talán ezt teszi a Győrt különlegessé, vagy mássá többi magyar csapat. And I feel this also because I come here as a foreigner. Hiszen ő is egy külföldi, tehát ezt a saját bőrön is átérzi. Amikor az Újpesttel itt voltál, akkor is elég sok légiós játszott nálunk. Yeah. Hiszen at that time was so many foreign players. Yeah, of course. Yeah. And but I felt it myself. Although I'm, how you say it, fél magyar. My wife is Hungarian, but still you come in a club and people welcome you in the club. You don't feel the difference between Hungarian or foreigners. It's very nice and Győr. It's a very good quality. Itt klubon belül is, hogy nincsen meg ez az elválasztása, vagy elválasztódása a magyarok és a külföldiek között. Tehát ő mindig úgy érkezik ide, hogy nyitottan és jól fogadják őt. But of course we will go to a situation where the squad is composed with 60% Hungarian players or 70%, it depends, and then 40% foreigners. Ja, nyilván az lenne a cél, meg az a cél a jövőben, hogy 60-70%-át keretnek magyar játékosok alkossák, a maradék pedig külföldi játékos legyen. But that is part of the process. And de ez része folyamatnak, úgyhogy egy hosszú távú dolog. Pár dologra muszáj konkrétan rákérdeznem az átigazolásokkal a kerettel kapcsolatban. Az egyik a Winkler Laci lenne, hogy marad-e velünk. A másik meg még a csatár kérdés, ugye Bembo Alival
nagyjából hogy a szurkolók is elégedettek, de nagyon sokat sérült, vagy nem áll rendelkezésre. És nem tudom, hogy Krivokapicsba látják-e a helyettesét, vagy... Yeah. Look, Laci Wingler, he went to play with St. Lawrence, our cooperation team. Tehát Laci ugye a St. Lawrence-ben szerepelt, ugye kooperációs szerződésünk van a St. Lawrence-el, és ott játszott az elmúlt fél évben. He is a very good example of a young player. If he plays a little bit of adult football, I call it. És a nagyon jó példája a fiatal játékosok ezen fejlesztési részének az ő esete, hiszen ő több lehetőséget kapott a St. Lawrence-ben a felnőtt futball tekintve. Who can develop because of the fact that he played this... És ott nagyon sokat fejlődött, hiszen felnőtt közegben úgymond kellett teljesítenie. I think he played in St. Lawrence 6 games. 6 games he played. meccset játszott. He scored one time. És gólt is szerzett. And you see that he came back with a lot of confidence. És úgy jött vissza, hogy egy teljesen nagyobb önbizalommal. And a higher intensity. És nagyobb intenzitással tért vissza közénk. So he will start training with us, the preparation. És velünk kezdi meg a felkészülést. And then after a few weeks we will make the evaluation together with him. És utána néhány hét után el fogjuk együtt dönteni vele. What is the best for him? Hogy mi lesz a legjobb számára. So because he is a young player and he needs to develop. Hiszen egy fiatal játékos, akinek fejlődnie kell. So but that we will decide in that moment itself. És akkor el fogjuk dönteni, hogy számára mi lenne a legjobb. Előfordulhat mondjuk az a forgatókönyv, hogy a szezon végéig marad Rajmi, és ha eligazol, akkor vele fogjuk pótolni. It depends. There's two different types of player. Attól függ, hiszen két különböző profilú játékosról beszélünk. Raimi is more the intensity player. Raimi egy intenzitású magasabb fokon lévő játékos. While Laci is more the technical player. Laci sokkal inkább egy szervező típusú játékos, akinek a passzolása képessége emelkedik ki, a szervezőkészsége. So it depends a little bit of the specific moment. Szóval attól függ, hogy akkor hogy áll a keret, vagy hogy áll. His development. Az ő fejlődése, hogy fog kinézni. But the potential is there. De a potenciál ott van, hogy Győrbe játszon. Yeah. Then in connection with Krivo Kapic, okay, Krivo was a little bit unlucky, I think. He made the nice goal against Nyírik Hadza. Krivo esetében kicsikét úgy érzi, hogy ő szerencsétlen volt, hiszen jól kezdte a szezont, ugye gólt lőtt Nyíregyháza ellen az első fordulóban. The game after he got injured. De utána megsérült. And this injury is still a little bit present. Because he kept playing and training. És ez a sérülés, ez még kicsit itt van velünk azóta is. That stopped a little bit the development short term. És ez picit úgy meggátolta a fejlődését. But he stays a young player with some potential. Ő is egy fiatal játékos, akiben van potenciál. And he is in a phase of his career where he needs to keep pushing and he needs to keep performing every day. To make sure that one day when the coach needs a striker, that he chooses him and he puts him in the starting 11. És abban a fázisban van most a karrierjében, hogy neki edzéseken bizonyítani kell, bele kell tenni a munkát, hogyha eljön az ideje, ha úgy dönt a vezetőedző, akkor be tudjon állni és tudjon bizonyítani. So in that way he's in the same situation as all the rest of our young players. He needs to train, he needs to improve, and when he gets a chance, he needs to be ready. Ő is abban a fázisban van, mint a többi fiatal játékos, hogy edzenie kell, fejlődnie kell, és ha megkapja a lehetőséget, akkor élnie kell vele. Ben Boali also had a bad luck. 3-4 weeks ago to got injured in the ankle. Tehát also Nadir is egy szerencsétlen perióduson van túl, neki is volt egy sérülése. And it's the same annoying injury, it's the ankle ligaments. És ugyanaz az a visszatérő sérülése van neki. And that's hindering him. Yeah? És ez természetesen ez irritálja őt, vagy zavarja őt. But the last two games, I think it was gone, as good as gone the injury, and I think we saw in his game because he was very present. De az utóbbi két meccsen úgy érzi, hogy azért bizonyította, hogy miért van itt, illetve hogy jól szerepelt ezen a két meccsen. And in my opinion still he's a type of striker who fits very, very well in our game. És úgy gondolja, hogy ő egy olyan profilú csatár, aki nagyon jól illik a mi elképzeléseinkbe. But also somebody who should be able in the Hungarian league to score 10-15 times. Olyan játékos, akinek 10-15 gólnál kéne tartania az NB1-be a kvalitásait tekintve. So okay, we will see how it goes in the last 6 months, but I hope he scores 10 more, then everybody is happy. Mennyit tesz hozzá most? Ezt mi is így gondoljuk egyébként, csak a sérülései okán merül fel a kérdés, hogy mennyire tudunk rá számítani. Igen, a góljainak a hiánya ellenére Benninek a játéka szerintem rendkívül fontos ebbe a játékba. Who? Sorry, I didn't Nadir. Nadir? I think
he can be used in many ways. You saw the game against Puskás, the first game, we had to use a lot of long balls. Tehát, hogy olyan típusú csatár, akit különböző szerepkörökben tudunk használni. A Puskás elleni első meccsen például nagyon jól funkcionált abban a szerepkörben, ahol hosszú labdákat kellett megtartani, a íveléseket kellett lekészíteni, elefejeni. Although that was very difficult for him, but he could at least win those duels against the defenders. Hiszen meg tudta nyerni ezeket a párharcokat, ugyan nehéz volt ez neki, de ebbe is illett. But the second game against Puskás, you see if we have to play football, he can also play football. És a második meccse idegenben ott meg látható volt, hogy vissza tudott lépni, tudott labdákat tartani, tehát hogy abba a szerepkörbe is alkalmas tud lenni. And score in difficult situations, because the goal what he makes was a very, very nice goal. Különböző szituációkból képes veszélyt teremteni, gólt szerezni, a gólja is egy nagyon szép döntéshozatal volt. In that way, he's a very versatile player. Tehát egy olyan csatár, aki sokoldalú, különböző szerepkörökben lehet őt alkalmazni. Yeah, who is, and we have to be honest also, he had last season, at the beginning of the season, he had a knee injury. De őszintén kell lennünk, tehát nyilvánvalóan neki volt egy térsérülése. Yeah. I think without a knee injury it would have been difficult probably for us to sign him. És minden bizonnyal, ha ez a sérülése nem lett volna, ami azt eredményezte, hogy alig játszott, akkor nem tudtuk volna őt megszerezni. But okay, he's fit again since March. De március óta ismét fit. But he's still not 100%. De még mindig nem 100%-os. So he still has a progression margin. Még mindig van egy fejlődési ív előtte. That's why I'm quite confident that now in the next 5-6 months we will see the best of him. Maga biztosan úgy gondolja, hogy a következő hónapokban egy még jobb énje tud neki kijönni. Ez amúgy szóra elhangzott nálunk a podcastből, hogyha nem lennének a sérülései, akkor nem itt lenne. Hogy remek futballistának tartjuk mindannyian, tehát nagyjából az egész szurkoló társaság, viszont azért az a félelem megvan, hogy ha viszont ő sérült lesz, akkor azok a meccsek, amik most döntetlenek lettek, és ahol az egy gól, az nagyon-nagyon hiányzott, és nagyon-nagyon kellett volna, és pont egy ilyen csatár kellett volna, hogy eldöntse, hogy azok a pontok nagyon kelleni fognak majd a tavasz során. Yeah, of course. Yeah, it was maybe a missing link in some games. Igen, tehát ő is azt látja, hogy néhány meccsen talán ez egy hiányzó láncszem volt, hogy ő nem tudott játszani, nem tudott gólt lőni, ezáltal mi is nem tudtunk nyerni, beleragadtunk ezekbe a döntetlenekbe, úgyhogy ezt ő is így gondolja. But he has very diverse qualities, what fit our game very well. De tehát amilyen sokoldalú játékos, tehát hosszú távon mindenképp egy hasznos erősítés a csapatnak. Az átigazolásokról csak egy mondat, akkor még a végére, hogy akkor bármi konkrétumot tudunk-e mondani. Akár csak posztokról, nem nevekkel. Az érkezőkről. I will think about it, and in the end I will say maybe. It's the end now. Yeah, okay. It's the end of the podcast. We will sign 3 different positions. 3 különböző pozícióba fogunk játékos igazolni. If I tell them, it makes my work also easier with agents, because I get so many messages Legalább könnyebbé teszi a saját életét ezzel, hiszen nem fognak az ügynökök neki üzengetni. We will sign a central defender, central midfielder and a striker. Tehát fogunk igazolni egy középhátvédet, egy középső középpályást és egy csatárt. These are the 3 positions what we would like to reinforce. Azt szeretnénk erősíteni, vagy változtatni a keret. Esetleg annyit el lehet árulni, hogy hazai piacról, külföldről, vagy esetleg specifikusan valamelyik országból? We have both. We have both possibilities, so we will see what it becomes. It will now in the next 2-3 weeks. Meglátjuk, de ilyen specifikusan lebontva nincsen. I hope that we can finalize some deals. De reméljük, hogy hamarosan ezeket be tudjuk jelenteni, és Bár azt mondtam, hogy utolsó kérdés az átigazolásra, de a podcast az ilyen, hogy még tényleg csak annyit, hogy a Lukic helyzete. Lukic is still where he was before, in the second team, training there, getting fit, and what the result will be, or where he will be in the end of the transfer period, I don't know. Tehát Lukic a második csapattal edzett, nem tudjuk, hogy mi lesz vele a továbbiakban. Mi már nem számolunk. De are we counting on him, or no? In the A team, no. Az első csapatban nem számolunk Lukic-sal. No.
Még annyit az átigazolásokhoz, hogy a Nemzeti Sportos interjúban említetted, hogy már az elkövetkező nyári, illetve nem a mostani téli, hanem a következő téli időszakra is már vannak terveitek. Ezek konkrét nevek, tehát akiket már megfigyeltetek, játékosokat? Well, the names what we have is in connection, I call it team planning, succession planning, because in summer very probably we will have a few players who will go. Tehát, hogy nyáron lesz néhány olyan játékos, aki távozni fog, és őket helyettesíteni kell, úgyhogy ilyen tekintetben inkább pozíciókról vagy szerepkörökről beszélünk. And in that way we are already prepared of what is coming in the summer. És ezért már most előre felkészülünk erre, hogy mi várható nyáron. And if somebody would leave, then we are prepared and we have 3-4 names. Ha valaki szeretne távozni, valaki távozni fog, akkor legyenek már előkészítve nevek vagy opciók, akiket szeretnénk majd... To who we could refer if something would happen in connection with one of our players. Tehát bármi történik a keret egyes tagjaival, vagy eligazolnának, akkor fontos, hogy legyen 3-4 olyan nevünk, akikkel tudunk számolni. And I think this team planning, this succession planning is a continuous work in a football club, because if you only look 4 months ahead, then you might quickly get surprised in the next transfer period. Tehát úgy gondolja, hogy ez nagyon fontos, hogyha csak 3-4 hónapra tervezzünk, akkor könnyen érhetnek meglepetések, úgyhogy ezt úgy érzi, nagyon fontos, hogy előre tervezzünk közép-hosszú távon is. A bevételeink is vannak tervezve, tehát játékos eladások is? Yeah, that is the goal. You know, when we recruit players, we always try to recruit players younger than 25 years Tehát ez old. a cél, mindig amikor játékosokat tavozzunk, akkor 25 év alatti játékosokban gondolkozunk. And then these players, they still need to have the potential to develop. És a játékosokban gondolkozzunk, akikben mindig van potenciál, hogy fejlődjenek. Like Heitor, like Uro. Tehát Heitor, Uro, like Steffel, vagy Daniel Steffel, tehát ők is ilyen játékosok. Like Nadir. Vagy Nadir. So all these players, they still have a big potential to develop. Mindannyiukban van potenciál, nagy potenciál, hogy fejlődjenek. And of course, one point we need to be able to sell them. És egy ponton nyilvánvalóan nekünk értékesítenünk kell. Because it generates income also for the club. Hiszen ez bevételt teremt a klubnak. Because, okay, our owner is very good and how shall I call it, helping us to develop this project. És a tulajdonos is nagyon támogatja ezt az elképzelést, ezt a But it's normal that at one point you also want to create a business model. De nyilvánvalóan egy ponton túl egy olyan business modellt kell teremteni, ahol van a bevételek is. And you want to create income. Hiszen fontos, hogy legyenek bevételek. And then instead of putting every year, let's say 10 euro, you only have to put 3 euro, it's a big difference. Hiszen ha egy példát mondva, ha minden évben 10 eurót teszel bele, egy idő után azért jó az, hogyha van mondjuk 3 euró bevételed. It's a big difference for the owner, but the other way, it's also a very good way of making the club self-sustainable. És ez nagyon fontos azért arra a tekintetre, hogy a klub fennálljon a saját lábán, fenntartható legyen hosszú távon. So in that way, the process what we do now with how shall I say, developing this business strategy, it's very, very important for the club. Tehát ez az üzleti stratégia az nagyon fontos hosszú távon a klubnak. Because once your club is established as how shall I say this, a development club who sells young players. Hiszen amint a klubodat úgy azonosítják, mint egy játékos eladó projektklub, vagy játékos eladó klub. This reputation you carry on for years and years and years and years. Akkor ez a folyamat évről évre tud ismétlődni. Igen, pont belga klubokkal kapcsolatban. Például a Genk, lehet olvasni, igen, Genk. Hogy konkrét bevételek vannak megtervezve egy adott évre. Yeah, in Belgium you have a few clubs who do this now. You have Club Brugge. Tehát Club Brugge például Genk így működik. Club Brugge has the advantage, of course, that they are already playing years and years now Champions League. Nyilván a Club Brugge-nak megvan az előnye, hogy ők a BL-be játszanak. And because of the financial revenues, they can invest bigger amounts in players. Ezekből a bevételekből jobban tudnak investálni drágább játékosokra. In that way, recruitment level, they are on a higher level than Genk. Nyilván a kiválasztási folyamat, a kiválasztás során ők magasabb szintű játékosokat tudnak nézni. But more and more clubs are shifting to this strategy. De egyre több klub vált erre az üzleti vagy klub modellre. Because of the economic reality. Mert gazdaságilag ez a valóság, ez a fenntartható. And even in Holland you see this much more than in Belgium, I think. És még talán azt tenné hozzá, hogy Hollandiában talán még több ilyen
játékos nevelő fejlesztő klub van. But Belgium has established itself the last 5 years De Belgium a utóbbi 5-10 évben gyakorlatilag ilyen modelli alakította át a saját ligáját is. But I think, to be very honest, Hungary has the same potential. De hogy őszinte legyen, úgy gondolja a magyar bajnokság is inkább egy játékos nevelő bajnokság kell, hogy legyen. We have very good young talents. Hiszen vannak jó fiatal játékosaink, tehetségeink. But we need to find a way to develop them on a higher quality level. De meg kell találnunk a módját, illetve a felépítését annak, hogy hogyan tudjuk őket fejleszteni, és utána eladni. And then you need 1, 2, 3 players who leave for a little bit higher amount, and you're... És meg kell lenni annak a néhány játékosnak, akik az NB1-ből eligazolnak egy magasabb szintű ligába, és utána ez egy organikus folyamattá növi ki magát utána. And I know the potential is absolutely there, because... És tudja, hogy ez a potenciál itt van az NB1-ben. I know in Belgium, France, Holland... Hiszen nagyon sok klubból van kapcsolatban Franciaországban, Belgiumban, Hollandiában. A lot of clubs and scouts they're watching Hungary. Nagyon sok megfigyelő nézi az NB1-et. So I think we have the potential in the next years to... azt gondolom, hogy a következő években ez egy reális folyamat lehet. Ha már a nemzetközi kupát érintettük, ha a BL talán nem is, de a konferencialiga már nem annyira nehéz elérni ott egy csoportkört, ahol azért megmutathatnánk magunkat. We only need to win the cup. Csak meg kell nyerni a kupát. Nem a mostani helyzetünk, beértem, de mondjuk pár éven belül. I think in Hungary it's very realistic because of the cup. The cup is the shortest way to Europe, and then the conference league is very realistic. You need to win the cup, of course. Tehát úgy gondolja, hogy ez a lehetséges forgatókönyv a legtöbb csapatnak Magyarországon, hiszen csak meg kell nyerni a kupát. Hát úgymond ez a februárban a Fradit. Tehát, hogy gyakorlatilag a kupán keresztül egy viszonylag egyszerű út vezethet a konferencia ligáig. Ezen keresztül ez a legtöbb magyar csapatnak úgymond lehet valóság, hogy megmutassák magukat. So yes, it's possible. Tehát ez lehetséges. And in the future, without the cup, if you purely look at the ranking in the league, it should be also possible in the coming 2-3 years. Ne csak a kupát említse, az előttünk álló 2-3 évben abszolút a bajnokságon keresztül is. Yeah. Ugye egy érdekes statisztikát láttunk az interneten, ez a XPTS, tehát a várható pontok, és gyakorlatilag ott a legjobban alul teljesítő klub az ETO, és hogyha azokat a pontokat behúztuk volna, amik ugye a statisztikai adatok alapján ugye meg lehetett volna szerezni, akkor akár már most a második helyen is telelhetnénk, de tudom, hogy ez csak egy játék a számokkal. Yeah, I also read the statistics, and in one way I'm very happy because these statistics show the potential of our team. Tehát egyfelől nagyon boldog, hogy ez a statisztika ez kijött, hiszen ez mutatja a csapat minőségét. Because the ranking was made on based of the XG, the created chances. A XG modellen alapul ez a modell. So it means that we want to play football, we create the chances, we get the opportunities. Ez jól leírja, hogy futballozni akarunk, támadó, futballt próbálunk. But on the other hand, it also shows that we still have to learn a lot of things as a team. De a másik oldalon pedig azt is felmutatja, hogy nem vagyunk elég hatékonyak, és hogy fejlődnünk kell még we were támadó harmadban. 10 games we were unbeaten. Nyilván 10 meccsen átveretlenek voltunk. But 6 games were draws. De 6 meccsen döntetlent játszottunk. While in these 6 games where we had draws, we could have won 4 games of the 6. Ebből a 6 döntetlenből akár 3-4-et meg is nyertünk volna. Reálisan nézve. And it's no problem, it's a working point, we know this. De ezzel semmi gond nincsen, nyilván ezen javítanunk kell, fejleszteni kell. But in that way we also still have a relatively unexperienced team. De ez is mutatja azt, hogy egy viszonylag tapasztalatlan csapatunk van. And we have to learn this, that when we are leading with 1-0, és meg kell tanulnunk, hogyan kell futballozni, amikor 1-0-ra vezetünk. That we have to be smarter, and like I saw here Nierik Hadza, yeah. Okosabban kell játszani. I think there 11 players had epilepsy in the last 20 minutes. Jó például a Nyíregyházza, hogy ők milyen okosan tudták lemenedzselni ezt a sovány karányt, úgymond. But that's part of football, de ez része a futballnak. So that we need to learn. Ezt meg kell tanulni, meg kell tapasztalni. We know this, and we already spoke a lot with the players, and the players also realize this. De ezt tudjuk, sokat beszélünk erről, és a
játékosok is tisztában vannak ezzel. So that's why I say, the next 5-6 months, I think we will still see very nice things of our team. Tehát ezért is gondolja azt, hogy elkövetkezendő hónapokban jó dolgok várhatóak a csapattól. And we cannot also forget that we have all the players who are playing on a weekly basis are almost all new players. És az is egy fontos tényező, hogy majdnem mindegyik játékos újonnan érkező, tehát hogy össze kell szokniuk, össze kell érniük, ez egy hosszabb folyamat. To establish all these, the team cohesion, the communication, the automatisms. A kohézió meg legyen, az automatizmusok, az egymás közötti kapcsolatok, ehhez idő kell. That takes a lot of time. So the best is yet to come. Tehát, hogy jó hónapok várhatóak, jó. Az elmúlt egy órában egy időutazáson vettünk részt, ugye érintettük a múltat, érintettük a jövőt, de átugrottunk egy nagyon fontos lényegi részt, a jelent. Szeretnénk megkérdezni téged, hogy az őszről mi a véleményed, a csapat teljesítményéről? Mennyire vagy elégedett a teljesítményével a csapattal? Mind változtattál volna így utólag? I think I'm quite satisfied of how we developed as a team and as a club. Meglehetősen elégedett azzal, ahogyan csapatként, klubként fejlődtünk. I think on technical staff level we developed a lot. Nagyon sokat léptünk előre, vagy a legjobban a technikai stáb részéről léptünk előre. Which is the same for the team, the players. Ugyanúgy elmondható ez a játékosokra is. So am I happy with the development? Yes. Elégedett a teljesítménnyel, igen. Should we have been a few players higher in the league? Yes, also. De ugyanakkor lehetnénk néhány pozícióval feljebb is a táblázaton. I think we deserve 4 to 6 points more. Ő gondolja, hogy megérdemelnénk azért 4-6 ponttal többet talán, reálisan nézve. But again, this is not really a blame to the players or to the coaching staff. This is more a conclusion and also a good lesson of what needs to improve after the winter break. De ezért nem lehet okolni sem a stábos, sem a játékosoknak, inkább egy jó lecke, hogy mire figyeljünk, mire készüljünk a felkészülés során. And if you look then again, when I spoke before about the process, being a newly promoted team. team. Beszélünk, hogy a folyamat mennyire fontos, hiszen egy újon csapat vagyunk, egy olyan csapat vagyunk, ami nagyon sokat változott. Then I think that we are in the right way to. Akkor jó úton vagyunk, azt mondhatjuk. To end in a very decent league position in the end of the season. Jó úton vagyunk afelé, hogy egy stabil helyezést érjünk el a szezon végén. Készül a csapat edzőtáborba télen? Yes. We go from 16 to 26th of January. Hát we go to 26 között Törökországra megyünk edzőtáborba. To Antalya in Turkey. We go. Yeah. Nem tudom még mit nem érintettünk. Igen, a stábbal kapcsolatos kérdés, hogy a stábbal mennyire vagy elégedett, tehát itt a edzőre, a másodedzőkre, a videóelemzőkre, ezekre a személyekre gondolok, és hogy tervezitek esetleg itt a személyváltozást, vagy megerősíteni esetleg ezt a részét a klubnak, vagy elégedett vagy a működésükkel? Look, like I said in the beginning of the podcast, I have a lot of experiences in football in different positions. Tehát, mint mondta, különböző szereplőkben azért sok tapasztalatot szerzett így a So I am able to have continuous discussions with the head coach, with the assistant coaches, with the Erenleti edző, with the Kapus edző. Így logikusan, vagy reálisan tud beszélni a különböző edzőkkel. And we also do this on a daily or a weekly basis. Minden nap megvan ez. And what is done one main factor in this work with the technical staff? Ez egyik legfontosabb tényezője a stábból való együttműködésnek. And that is improving the communication, the transparency. Azt, hogy még transzparensebben, még átláthatóbban kommunikáljunk. Because in Hungary, and I know this very well because I live here now meanwhile 10 years. Nagyon jól tudja, mert 10 éve itt él. We don't have the open culture to telling to you it's not good what you do. Nincs meg az a kultúra, hogy nyíltan, őszintén mondjuk a másik szemébe, hogy valamit nem csinál jól. We don't have this culture, so we need to learn this because by telling sometimes what is not good and how you can improve it, from that you actually improve and you become better. Mert úgy gondolja, hogy ha ezt őszintén egy transzponens kommunikációval tolmácsolja valakinek, az azért mondja, hogy fejlődjön, hogy jobb legyen, és ebbe kell. So what we're doing on a weekly basis
is discussing with the staff about everything, about the methodology, about the decisions in the game, about the communication between each other, about the planning and the periodization. Napi szinten beszélünk a futball különböző árnyalatairól, egészen az edzésről kezdve a metodikán át, a játékosokról, a meccsekről. And in the beginning, you can imagine that these discussions were with a lot of hesitation. És nyilvánvalóan könnyű elképzelni, hogy ezek a beszélgetések során vannak különböző nézőpontok, különböző vélemények. And that is also one of the reasons why we decided to change a coaching office. Now we have one big coaching office. Például, amit végrehajtottunk, hogy átalakítottuk az edzői öltözőt, vagy az edzőknek az irodáját, egy nagy helységet csináltunk, ahol egybefüggően tudnak lenni az edzők egy nagy asztalnál. Yeah. And all the coaches sitting in the same room, so it improves and it stimulates the communication. És ez talán ez stimulálja, ez szemlélteti ezt a fajta kommunikációt, vagy erősítheti ezt a nyitott őszinte kommunikációt, meg ezt a folyamatos eszmecserét a stábtagokon belül. And what is nice to see is that in the beginning I was always the one who initiated this process. És ezt nagyon jól látni, hiszen az elején ő volt az, aki kezdeményezte ezeket a beszélgetéseket. But now also our head coaches or assistant coach, de most they már initiate akár this. A vezetőedző vagy a másodedző szeretné, hogy ezek a beszélgetések létrejöjjenek. This process, and they discuss about a lot of things. És nagyon sok mindenről beszélnek a futballon belül, így a stábon belül is. So when we make, I think, a big evolution from the beginning of the season until now. Tehát olyan nagy fejlődési folyamaton mentünk keresztül, ezt tekintve is. And probably this transparency is one of the big drivers behind that development. Talán ez a transzparens kommunikáció a legnagyobb fejlődés a stábon belül. Maradt benned még valami, amit szeretnél elmondani az őszről? No, nothing special to mention. I think I said everything. I'm happy with the general development. Összességében elégedett a globálisan tekintve, a klubnak a fejlődését tekintve. Of course, we still have a lot of work to do. De természetesen még sok mindenben kell fejlődnünk, sokat kell dolgoznunk. On the level of organization, structure, infrastructure. Infrastruktúrát tekintve, szervezettséget tekintve. But this is all part of the process, and de in the ezek end, is részei a folyamatnak, a fejlődésnek. the potential is there. A végén ott van a lehetőség, hogy... And what I would like to add is that I hope that our fans in the stadium, that they keep supporting us and keep coming. Tehát megvan az a fejlődési lehetőség, és reméli azt, hogy a szurkolók is látják ezt, és részesei lesznek ennek, és kint lesznek a meccsen. Because with the fans, the atmosphere is really amazing in the stadium. Hiszen látható volt az atmoszféra, milyen elképesztő volt. And the players, they feel this on the pitch. És a játékosok is ezt érezték. And then I think if our fans make noise, they really make noise. So that's very positive. Szurkolnak, akkor nagyon szurkolnak, úgyhogy ez a nagyon pozitív dolog, és a játékosok is ezt nagyon értékelik, és érzik a pályán. And it really helps us because you feel that you play with 12. Tehát ezt nyilván érzik a játékosok is, olyan, mint a 12-en lennének. So it's very important that we keep getting the support of the fans. And we have amazing fans, so I hope they keep coming in big numbers to the stadium. Hogy a családos szurkolóink továbbra is jelen lesznek a stadionban. Akkor meg is ragadom az alkalmat, hogy felhívjam a figyelmeteket, hogy az ETO a következő fél szezonra, tehát a tavaszi szezonra bérletet adott ki, amelyet meg tudtok vásárolni. Úgy tudom, hogy jelenleg a jegymesteren tudjátok megvásárolni. Szerintem még akár karácsonyi ajándéknak is remek lenne, de hogyha lecsúsztok erről, akkor akár a januári hónapban is meg tudjátok vásárolni, akinek még nincsen bérlete, és arra biztatok mindenkit, hogy látogasson ki a stadionba, támogassuk együtt a csapatot. Még egy feladatom lenne, hogy elmondjam a szokásos podcast támogató beszédet. Kérlek benneteket, hogyha tetszett ez a beszélgetés, akkor lájkoljátok ezt a videót, iratkozzatok fel, ha még nem voltatok feliratkozva, mert akkor előbb fogtok értesülni ezekről a tartalmakról. Ezen kívül rendelkezésre áll a szuper köszönet gomb, ahol tudjátok támogatni a munkánkat. Ugye azt tisztáztuk, hogy mire szeretnénk ezt a adományokat fordítani, hogy egy Y-Scout előfizetést szeretnénk majd összehozni, hogy még jobban tudjuk értékelni, még pontosabban tudjuk értékelni a játékosainknak a teljesítményét. Szerintem tartalmasan töltöttük el ezt az időt,
Köszönöm a beszélgetést Stevennek és Lacinak a segítséget a fordításba, illetve köszönöm a beszélgetést beszélgető társaimnak, Kovikának és Petinek. Én magam Gozó voltam, és egy akkor... mondatot még megengedsz. Igen, persze, zárhatjuk természetesen. Akkor azzal, hogy nyáron összeülhetünk újból, és megbeszélhetjük, hogy maradtunk benne izgalom nélkül. Abszolút teljes mértékben. Köszönjük. Tehát akkor ebben a körben találkozunk nyáron, újra egy NB1-es csapat vezetőivel találkozva, de ne felejtjétek el, hogy még lesznek tartalmak, még akár az idén is, úgyhogy figyeljétek a csatornát, és az uborka szezonban, januárban is jelentkezni fogunk még azért adásokkal, találni fogunk témát, egész biztosan vagyok ebben, és majd ha újra kezdődik a bajnokság, akkor visszatérünk a rendes ügymenethez, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt az adást, köszönöm a beszélgető társaimnak ezt a tartalmas műsort, és akkor szeretnék köszönetet mondani az Oxygen Mediának a segítségére, hogy ezt a műsort meg tudtuk csinálni, illetve Meronka Péternek külön köszönet, hogy közreműködött a felvételben. Nagyon szépen köszönjük a segítséget. És akkor sziasztok, Hajrá ETO! Sziasztok! Sziasztok!